Köszöntök mindenkit, ez egy speciális esti gyors, december 22-én rögzítettük, ez egész estét betöltő beszélgetés lesz, mégpedig nagy örömmel jelentem be Szentpéteri Nagy Richárdot, akit részletesebben a Klubrádió hallgatóinak azt hiszem nem kell bemutatnom, politológus, jogász és egy meglehetősen széles látókörrel bíró ember. Szervusz! Hát nagyon kedves tőled, szervusz, köszönöm szépen a meghívást! Ugye hát ennek ideje van ilyenkor évvégén ezeknek a nagy összefoglaló beszélgetéseknek. Nagyon nehéz bármit is ma Magyarországon, meg úgy általában a világban nem abból közelíteni, hogy mi történt itt február óta, amikor ez a vírus megjelent Európában, mert hiszen onnantól kezdve a politikát, az emberek mindennapjait ez határozza meg, a politika mindent ebből a szempontból vizsgál, az emberek a hétköznapjaikat innen tudják meghatározni. Azon gondolkoztam, hogy szerinted is úgy van-e, hogy most élünk át hosszú évtizedek után egy olyan történelmi helyzetet, amiről már most azt mondhatjuk, hogy ha még lesz olyan fajta érettségi, amit mi most ismerünk, akkor ez 50 év múlva ez egy külön érettségi tétel lesz. Érdekes, hogy ugyanezt szerettem volna én is mondani. Na. Valóban így van. Ezt valóban 50 év múlva is visszatekintünk, 2020, ezt valóban a vírus éve volt. Az elején még nem így látszott, ugye emlékszünk, hogy januárban még nem is hallottuk ennek a vírusnak a nevét. Kis influenza, túl leszünk rajta. Igen. Aggódtunk az ausztrál erdőtüzekért, a klímaváltozás problémáért, és akkor egyszer csak megtanultuk a nevét, hogy valahol Kínában van egy ilyen, és néhány hét múlva már itt volt a szomszédban, sőt Magyarországon is. Erre rögtön, emlékszem még, hogy ezt mi volt az első bejelentés, hogy ugye az Orbán Viktor egy sötét folyosón azt mondta talán a belügyminisztériumban, hogy iráni diákoknál ezt megtaláltuk. Igen, akkor olyan. Még talán volt egy olyan fajta igyekezet, hogy miután nem tudták még ennek a nagyságrendét, hogy ezt egy kicsit eltávolítjuk magunktól, és ez egy behurcolt, gyanús alakok által terjesztett valami lesz, hát hiszen akkor még nem gondolták, hogy ez úgy fog elszabadulni, hogy az csak na. Igen. Tehát, hogy akkor még volt egy ilyen narratíva, jól emlékszel? Igen, erre járt a rugójuk, hát természetesen rögtön ez kattant be nekik természetesen. Világos. És hát, hogyha onnan nézzük, hogy nem akartam ilyen gyorsan átterelni a politikára, na mindegy, szóval, hogy, de akkor nézzük innen. Az egész rendszernek, amiben élünk, ugye, és főleg, hát talán 2015 óta, de te megmondod, ha nem így van, ugye mindig volt egy jól felépített ellenségképe, aminek mindig volt egy valóság magja, amire viszont kreálva volt egy egész történet. Ugye ilyen volt a migrációs válság, ami egy valódi válság volt, valóban a szíriai helyzet miatt rengeteg ember indult el Európa felé, ez úgy volt kezelve, hogy kezelve volt, mindenki láthatta, hogy mi a helyzet, hogy ebben mennyire játszott közre a hatóságok tétlensége vagy szándéka, ezt most már utólag nehéz megállapítani, mindenesetre létrejött egy ilyen Erdoğan-Merkel paktum gyakorlatilag, ami ezt csitította, de onnantól kezdve Orbán Viktor erre fölépített egy kommunikációs konglomerátumot. Igen. Tulajdonképpen, és ennek én szerintem ilyen mutációi onnantól kezdve a börtönbiznisztől kezdve az egyéb történetek, tehát amikor kijelölünk egy társadalmi csoportot, vagy egy embert, egy furcsa háttérhatalmat, amihez képest mi meghatározzuk magunkat, és akivel szemben háborút vívunk, és megvédjük az embereket. Na szóval szerinted ez hogy van? Igen, valóban így van, és hogy egymásból következnek a dolgok, nem? Ugye először a migránsok az ellenség, nem de? És aztán hamarosan az EU lesz az ellenség, sőt Brüsszel, sőt Soros. Nem, de következik az egyik, amely mint egy gördül voltak éppen. Uh-huh. Amikor már úgy telítődik, már éppen elég már az migránshozásból úgy fest, hiszen nem nagyon jönnek egy ideig, aztán egyszer csak nagyon jönnek, és aztán megint nagyon nem, és aztán évek óta nem. Ahogy említetted, hogy milyen világpolitikai események mozgatták ezt a nagy migrációs hullámot. És aztán ugye könnyű volt átfordulni ugye Brüsszellel szemben. Brüsszel valóban megtestesít mindent, ami idegen és ami messze van. Tulajdonképpen kicsit migráns dolog, csak éppen nyugat. És azt kell mondanunk, hogy ez hat egy bizonyos fokig. De azért hosszú távon nyilvánvalóan nem hat, úgyhogy alig, hanem pillanatnyilag 2020 végén beszélgetünk most. A Fidesz boszorkány konyhájában nyilván gondot okoz az, hogy mi
legyen a következő áldozat vagy ellenségkép, mert erre alig, ha nem szükség van, különösen akkor, hogyha nincs igazán kormányzás, csak tulajdonképpen ha ellenségekkel való harcolás folyik. Na de akárhogy nézzük is, ez minden esetre egy jól működő ellenségkép volt, amire rá lehetett építeni, mert Magyarországon vagyunk. És Magyarországon az emberek szívében rezonál ez a bizonyos függetlenségi gondolat, vagyis, hogy itt ez a kicsiny ország, ez a kis létszámú nép, úgy van, lángoktól ez kis ország, ez valóban harcol, és a függetlenségért, a szuverenitásáért küzdelmet folytat. A nyugattal szemben is sok esetben. Csak hogy van egy másik vonulat is, engedelmeddel én ezt a másik vonulatot bátorkodom képviselni, ugye a nyugathoz való tartozásnak az 1000 éves vágya ugyancsak benne él a magyar szívekben. Ez a térség szemben a kelet-európai térséggel és a nyugat-európai térséggel, ez a térség arról ismerszik meg, hogy a hátát keletnek veti és nyugatra néz, mindent a nyugatról vesz át voltak éppen, nyugati mintákat követ, öltözködéstől kezdve a kulturális vonatkozásokig ezer dolgot lehet mondani, még a kereszténységet is nyugodtan mondhatjuk, hiszen nem Jeruzsálemből jött, hanem a nyugatról jött először is ide. Akárhogy nézzük is, és ezt holnap reggelig ragozhatnánk, természetesen mindkét vonulatnak megvan mondjuk a történeti előképe, ennek a függetlenség gondolatnak legalább 500 éves előképe van, ugye Mohácstól kezdve, amióta itt a Habsburgház végleg berendezkedett 400 évre. A másik gondolatnak pedig hát egy 1000 éves hagyománya van, én az utóbbit, a nyugatról való tartozást képviselem, ez mélyebben van a magyar szívekben, és remélhetőleg ez fog győzni, hiszen arra a hazugságra, hogy az európai integráció nélkül is lehet élni, Magyarországon hangsúlyozom, nem más országról van szó, hanem Magyarországon, és hogy a liberális demokrácián, vagy az alkotmányos demokrácián kívül is van élet, ez úgy, ahogy van hazugság, már pedig hazugságra hosszú távon építeni nem lehet, pedig ez a rendszer erre a két alaphazugságra építi önmagát, és ez nem sok jóval kecsegtet. Az nem lehet, hogy bár úgy, hát a felmérések nálunk is magasan azt mutatják, hogy az Európai Unió támogatottsága az ott van, de nem arra épít Orbán Viktor, mint annyi minden másban, hogy akár csak a rendszerváltás úgy ez az Európához, illetve a nyugathoz való tartozásnak a fontossága és gondolata, azt egy elit, tehát amit ő elitnek gondol, képviseli, és egyébként a társadalom nagyobb részében meg inkább ez van meg, ez a kurucos szabadságharcos gondolat, miközben ez is egy ellentmondás, mert közben meg ez a nép, hát is nagyon csúnya általánosításokba fogunk átcsapni, az meg viszont nagyon sokáig bírja, hogy a fát vágjanak a hátán. Aztán persze mindig vannak a történelmükben egy pontok, sok-sok évtized, vagy akár évszázad után, amikor elszakad valami, és akkor, hát mi ugye fölkelünk, így történelmi ilyetlenül mondva, de hogy nem érzel itt valami ellentmondás, vagy hogy egy olyan rétegeltségét, vagy szétszakadását a társadalomnak, hogy van egy olyan a nyugathoz köthető réteg, ami nyilván meghatározó a társadalomban, és van egy másik vonulat, akiknek egyre inkább beszél Orbán Viktor, akiknek meg inkább ez a szabadságharcos üzenet megy át. Hát persze, hát világos, hogy ez a két vonulat van, ahogy arra ezt le is szögeztük, és ezek nyilvánvalóan harcban állnak egymással, csak hogy ez a kérdés Magyarországon nagyon szerény megítélésem szerint eldőlt még az nem tegnap vagy tegnap előtt, hanem 1000 évvel ezelőtt, és nem lehet Szent Istvániul beszélni, és közben a kurucos beszédmódot folytatni. Kopányt támogatni? Ezt el kell dönteni, már pedig ez egyszerű eldönteni, hiszen világos, hogy honnan jönnek a jótétemények, ha úgy tetszik, vagyis hogy valójában ennek a nemzetnek a szíve hova tartozik voltak. Ugye az Európához való tartozásnak a gondolata javult is paradox módon. Tehát a kormány alig, ha nem számolhatott azért ezzel is, de meglepetés sok esetben az, hogy jól lehet itt megy a szapulása, a szidása, a pocskondiázása Brüsszelnek és az Európai Uniónak, az egész európai integrációnak, az európai egységességnek a gondolatának, ugye, ami egy nagyszerű gondolat, ugye, ráadásul egy kereszténydemokrata eredetű gondolat, mint tudva levő. Most ennek a szapulása zajlik, és ugyanakkor mégiscsak az utóbbi hetekben, hónapokban, években mégiscsak emelkedett az Európával az való tartozásnak az érzete, a támogatottsága Magyarországon. Mégis azt mondom, radikálisan fogalmaznék, hogyha megengeded, hogyha Magyarországon, és nem pedig más országban, Magyarországon, hogyha nem 100% a támogatása az Európához való tartozásnak, hanem csak 99, az már engem aggodalommal tölt el. Kis túlzással mondom ezt természetesen, de egész világos, hogy más országok esetében más a helyzet, nyilván akár még európai országot mondhatjuk, de ebben a térségben, itt a Kárpát-medencében a kérdés nem kérdés, úgyhogy furcsa, hogy az egyáltalán fölvetődik. Az is igaz, ahogy mondod, hogy ez a magyar nép már csak olyan, hogyha egyáltalán valamilyen, ugye a néplélekről beszélhetünk, hogy egy ideig tűr, aztán föl kell. Csak én azt mondanám,
hanem hogy ha abban az illúzióban ringatjuk magunkat, hogy a népünk ilyen, és előbb-utóbb majd kézbeszi a sorsát, és majd föl kell, és helyre teszi a dolgokat, amiket egy ideig elviselt, akkor becsapjuk magunkat, és ez mondjuk, hogyha ez a fátyol eltakarja előlünk az igazságot, hogyha ezt húzzuk az igazság és közénk, mert hiszen nem elég arra várni, hogy egyszer csak föl kelljen a nép, föllázadjon, miután sokáig tűrt, hanem alig, hanem föl kell készülni arra, hogyha ez bekövetkezik, akkor mi történik, és nem csak, hogy arra kell fölkészülni, hogyha ez megtörténik, mi legyen a következő lépés, hanem még a rákövetkező, sőt az aztán következő lépést is el kell terveznie ilyenkor mondjuk egy értelmes ellenzéknek, amelyik a rendszerrel szemben fogalmazza meg önmagát. Tehát 5-6 lépést előre föl kell építeni gondolatban arra egy esetleges esetre, hogy a nép föl kell. És arra is természetesen elő kell készülni, hogy nem kell föl, vagyis arra is 5-6 lépést kell. Ugye a politika nem olyan egyszerű dolog, ahogyan az ellenzék sok esetben fölfogja. Én azt mondanám, hogy ne ringassuk magunkat abban az illúzióban, hogy itt holnap után fölkelés lesz, inkább arra készüljünk, hogy ha ez megtörténik, akkor a következő, hogyan vezetődjék a fölkelés. Mert ugye a fölkelésről a magyar történelemben, különösen az elmúlt 170 évben, 174, vagy hogy számolom ki évben, sokat beszélhettünk, de hogy ezek a felkelések mindig jó irányba mentek-e, hogy minden lépés pontosan úgy történt-e, hogy kellett volna, ha már fölkeltünk, hogy így mondjam, ugye több persze a belső szemében, azonosítva magunkat a fölkelőkkel, az azért ugye kritikusan ítélhető hát meg. Organikusan nem? Organikusan mentek ezek nálunk, nem? Tehát, hogy elindult valami folyamat, és utána hát alakult, ahogy alakult, és hogyha most 48-at vagy 56-ot nézzük meg, hogy az honnan indult és hová futott ki, abban én nem látok egy olyan koncepciót, hogy az úgy indult volna, hogy na tudjuk, hogy most idejutunk, hanem hát 56-ban ez nagyon kompakt volt, fogalmazzunk így, hiszen egy pár hét alatt lezajlott egy nagyon dinamikus folyamat. 48-49-ben meg hát nyilván volt egy mondjuk egy polgári értelemben vett forradalmi rész, meg volt egy háborús része, amit hát elég hamar, nem elég hamar, de hát egy ponton megpecsételt az, hogy a cári csapatok megjelentek, és hát onnantól kezdve nem volt kérdés, hogy mi lesz ennek a vége, de ebben nem voltak meg ezek, amiről te beszélsz, nem? Hogy mi a harmadik, a negyedik, az ötödik lépés, hát rögtön össze. Hát hát pontosan ez a probléma, engedelmeddel, tehát én úgy értenék egyet veled, hogy közben vitatkoznám is, hogy szabad azért mondom, így ékesége. Tehát valóban, itt éppenséggel azt hiányolom, hogy nem történt meg az a terve, és amilyenkor kell. Ugyanakkor a népvezetése valóban detektálható, sok esetben valóban ez megtörtént, hiszen nem kell elmesélnünk 1848, akár csak március 15-éjének a programját, hogy már megelőző napon hogyan tervezték ezt el, sőt, azt megelőző napon is. Hát éppen most esténként olvasom Mikszáth Kálmán Jókai Mór élete és kora című remek művét, nagyon ajánlom mindenkinek a két ünnep közötti olvasásra, sok más remek mű mellett természetesen. Ugye ott is világosan le van írva egy nagyszerű szerzőtől, hogy hogyan terveződtek ezek a dolgok, történetesen Jókai hogyan folyt ebbe bele, és itt van. 56 annyiban atipikus forradalom voltak éppen, hogy olyan irdatlan, olyan elképzelhetetlen, a mai nemzedék számára felbecsülhetetlen elnyomás volt, hogy ott tulajdonképpen csak az volt a csoda, hogy korábban nem történt nagyobb lázadás, nem csak itt, hanem más közép- és kelet-európai országokban. 56-ot egyébként is nem valaminek a kezdetének, hanem inkább valaminek a végének lehet tartani, hiszen az 50-es évek elején Lengyelországban, Berlinben, még a balti államokban is jó néhány fölkelés volt, nem ilyen nagy visszhangot keltő persze, és ennek tulajdonképpen az utolsó hulláma ért el Magyarországra, persze egy bizonyos fajta lengyel apropóval. De akárhogy nézzük is, és ez holnap reggelig tényleg mindkettőnknek kedvenc témája, igen. Beszélhetünk erről, akárhogy is nézzük, összefoglalóan azt mondhatjuk, hogy valóban a nép egy idő után kijelenti, hogy elege van, hogyha valóban elege van, de én hiányolom azt a fölkészültséget intellektuálisan és akár morálisan is, hogy az ilyen kijelentés után mi következzék. Ezt érdemes megtervezni. De ha már erre tereltük, akkor viszont itt tudunk visszakapcsolni aktuális kérdésre. Eldőlt, hát legalábbis ezt jelentették be a meghatározó ellenzéki pártok vezetői, hogy egy lista lesz, egy miniszterelnök jelölt lesz, előválasztások lesznek, letettek egyfajta, hát egy ilyen morális iránymutatást arra vonatkozóan, hogy hogy kell majd kiválasztani a közös jelölteket. Hát mondhatjuk azt, hogy 10 év után, 12 év után megtanulták azt, hogy hát ebből más logika nem létezik, illetve, és hát erre is rákérdezek nálad, hogy vajon a választási rendszer utóbbi hetekben történt átszabásával, hát gyakorlatilag miért is volt érdeke a Fidesznek, hogy gyakorlatilag bele nyom.
nyomja ezt az ellenzéki közösséget ebbe, ami nők, amiről ők évekig vitáztak, azt most gyakorlatilag technikailag eldöntetett a választási törvénnyel. Ebben te milyen logikát látsz? Kritikusan szólva talán még azt is mondhatjuk, hogy ha ennyire nem megy nekik, hát akkor majd kívülről engem is valóban valami. De most milyen logika? Én ezt nem értem. Igen, hát messzire vezet valami logikát azért érdemes talán felfedezni benne. Ugye korábban a pártszerkezet olyan volt, és ez nem a véletlenszerű alakult így ki, nem a Marsban született ez az elhatározás, hanem a Fideszben, ugye? Még a 2010-es hatalomátvétel előtt eldöntötte voltak éppen a Fidesz vezérkara, hogy milyen párt szerkezetet képzel el, ugye? Hogy egy háromosztatú politikai térben kíván középről kormányozni, és ezt a 2007-es, 8-as, 9-es évben, ezt meg is tudta tervezni, és talán már mondtam, akár már ebben a rádióban is, talán vitát is kiváltva, hogy mind a Jobbik, mind az LMP alakulásánál ott volt a Fidesz, érdekében állott a Fidesznek, hogy ezek a pártok létrejönnek, mindkét párt más okból állt érdekében a Fidesznek. Minden esetre a Fidesz megtervezte előre a párt szerkezetet, sőt, azt is eltervezte, hogy az SZDSZ-ből és az MDF-ből egyébként ön közreműködés nyomán is nem lesz végtére is semmi. Tehát 2010-ben feláll egy új párt szerkezet, aminek a lényege az, hogy középről, hangsúlyozom, strukturálisan és nem ideológiailag, hiszen ideológiai jobbról, de mindenesetre strukturálisan középről kormányozunk, van egy jobboldali ellenzékünk is, és egy baloldali ellenzékünk is, ezek ketten sose fognak össze, de még ha összefognának, sem lesznek nagyobbak, mint mi, és ezeket a választásokat ezért mindig könnyűszerrel meg tudjuk nyerni, ha nincsenek migránsok, ha nincs rezsicsökkentés, és nincsenek vezértémák, még akkor is voltak éppen, pusztán ebből a szerkezetből adódóan, tehát azt lehet mondani, hogy ez kitűnően megtervezett, ráadásul a magyar pártrendszer történettel is szembe menő kísérlet volt, mert hiszen megint csak kedves témánk hosszan beszélhetnénk, de mondjuk abszolút, azért minden esetre, tehát az első magyar párt ugye 1846. november 12-én alakult, éppen a konzervatív párt néven, és attól kezdve voltak éppen itt mindig egy erős kormányzó párt volt, vagy jobbról, vagy balról volt kormányozva, legalábbis azokban a korszakban, amikor bizonyos fajta szabadságfok egyáltalán mérhető volt ebben az országban, is tudjuk, hogy az rövid időszak volt sok esetben ebben az elmúlt másfél évszázados történetben. És nem annak van igazán hagyománya, hogy középről folyik a kormányzás, hanem hogy egy erős központból, ha úgy tetszik. Nem strukturálisan középről, és hanem egy erős kormánypárt. És ahhoz képest határozza meg, hogy tőle van balra is, jobbra is valami. Úgy van, nem ideológiailag, mondjuk így technikailag. Igen, illetve azt mondanám, hogy mindig van egy erős ellenzék is, de sosem olyan erős. Tehát az, hogy az ellenzék itt legyőzte volna a vezető kormánypártot, ez soha nem fordult elő az egész magyar történelemben, kivéve 1905-öt, és aztán persze hát ezeket. Fiala, azt mondod, hogy igazából, és csak egy zárójelet nyitok, hogy 10 után visszaálltunk arra, ami évszázadosan meghatározott volt, már amikor egyáltalán létezett pártstruktúra Magyarországon, és igazából az volt a visszatérés ahhoz a gondolathoz. Kicsit ellenkezőleg megpróbálom jobban árnyalni. Tehát annak van hagyománya a magyar párttörténetben, hogy egy erős kormányzó párt van, amely gyakorlatilag leválthatatlan szinte. Annak azonban kevés hagyománya van, hogy struktúrálisan középről folyik a kormányzás. Tehát ezt a két állításban, egyszerre állítom. És 2010-ben itt tehát nem magától, hanem azért, mert így lett csinálva a rajzasztalon, így lett megtervezve, ha úgy tetszik, kialakult az a pártszerkezet, ahol középről folyt a kormányzás. Már most ez megszűnt, méghozzá nem most, hanem már 2017-ben, hiszen a Jobbik hosszú előzmények után, végülis már 2013-as előzménnyel, de 14-es választán ez még nem. Ezt szoktuk pártosodásnak hívni az ő esetükben, nyilván ez. Igen, hogyha struktúrálisan nézzük, akkor azt jelenti, hogy a jobb oldalról, sőt a szélső jobbról elindult befelé, középre, és egy idő után átlépte azt a középvonalat is, amihez képest a Fidesz jobbra van, vagyis helyet cseréltek, rosálásnak hívják ezt a sorban, voltak éppen, mert ugye nem pont ugyanaz a mentek, ahol eredetileg állottak. És ezt akárhogy nézzük is, mert ezt is hosszan elemezhetnénk, a végeredmény az, hogy mindenki, hangsúlyozom, mindenki, aki jelentős, balra áll a Fidesztől. Történetesen, hogyha mindenki balra van a Fidesztől, kivéve a jelentékteleneket, akkor a Fidesznek van egy új helyzete, amivel kapcsolatban lépni kell, és ez tényleg nem a Fidesz tervezte el, tehát a Jobbiknak ezt a mozgását, ezt hogy mondjam, egy tényként kezelte, egy olyan folyamatként, amely elindult, és ugye ez lett a végeredménye. Most ehhez kellett valamit kitalálni, és ugye mivel a pártszerkezetet eredetileg, ha úgy tetszik, a Fidesz vezérkara saját magának találta ki, ugye a választási rendszert is ehhez idomította. A 2014-es és a 18-as választási rendszer,
alkalmazott választási rendszer szemben a 2010-ben utoljára alkalmazott rendszerrel nyilvánvalóan kedvezett ennek a pártszerkezetnek, tehát így még könnyebben lehetett győzni. És kétharmaddal ugye a választási törvényt simán át tudta alakítani olyanná, ami kedvező volt számára a hatalom megtartása érdekében, mert ez az egyetlen motiváció, azért ezt is érdemes hangsúlyozni. Most azonban, hogy a pártszerkezet megváltozott, és mindenki balra áll a Fidesztől, aki számít, de jobbra is állnak azok, akik nem számítanak a Fidesz, vagyis hatalom nevezük így, mert nem feltétlenül pártként működik, de mindenesetre a rendszer vezetése úgy dönthetett, hogy ugye hát a Mi Hazánk mozgalom képében kreált valamit időnként besegít a tapintatból meg nem nevezett különböző kisebb jelentőségű és mondjuk morálisan is hát kevés akceptálható urak és hölgyek itt besegítenek, de végtelen is ez nem annyira sikeres, és tulajdonképpen ez hosszú távon esetleg érhet valamit, de rövid távon azzal kell számolni, hogy mindenki balra van. És ez van most alakítva a választási rendszer. És a választási rendszerünk olyan vegyes rendszer, amelynek a többségi ága erőteljesebb, mint az arányos ága. Ezért majdnem már szinte többségi rendszerről van szó, ahol az egyéni kerületekben dőlnek el a dolgok. És szemben azzal, ami korábban volt, most úgy áll a helyzet, hogy a Fidesz is azt látja, hogyha már így áll a helyzet, akkor érdemes ezt a meccset így lejátszani, mert abban bizakodik, hogy ugye különböző eszközökkel és számtalan, megszámolhatatlan eszköze van szemben az ellenzékkel, ezt nem is kell mondani, mint a média viszonyok, mind a akármiről beszélhetünk. Természetesen tehát nem lejt a pálya, hanem szinte már függőleg. De akárhogy nézzük is, minden esetre ebben a versenyhelyzetben veszi fel most a küzdelmet, és az ellenzék jól teszi, hogy ehhez köti a stratégiát. Tehát azon nem érdemes nagyon lamentálni, hogy mit kellene csinálni egy ideális világban a Marson a választási rendszeren, mert úgy fest, hogy ez a választási rendszer. Már most, hogyha a választási rendszer még finomodik, ide-oda megy, az elképzelhető, de hogy jelentősen megváltozik, az mondjuk persze bármi elképzelhető, de az kevésbé képzelhető. Uh-huh. Úgy fest tehát, hogy az ellenzék is jól teszi, hogyha a korszellemből, a korparancsból kiindulva úgy cselekszik, ahogyan cselekednie kell, és nem ugye az elmúlt 10 évben cselekedett, mert az elmúlt 10 évben nem csak a pártszerkezet miatt, hanem az ellenzék morálisan akceptálhatatlan viselkedése, és intellektuálisan nívótlan viselkedése miatt is, hogy tulajdonképpen nem tudta rendesen fölvenni a harcot. Az ellenzék politikai hibára halmozott, és szinte csoda, hogy még van egyáltalán valamilyen támogatottsága. Már most ez a támogatottság, és akkor itt az évértékelésnél tartunk, igen, most már ott tart, hogy 2020 utolsó hónapjaira elérődött a társadalmi többség, vagyis ebben a szerkezetben adottnak véve most már a pártszerkezetet és a választási rendszert, megvan az esélye annak, hogy az ellenzék győzzen, de az még sok mindent kell csinálni. Hogy ugye van az a fajta matematikai összeadás, hogy vannak ez a 6 ellenzéki párt, ennek én összeadom a darabra, hogy mennyi, és az annyi, de gondolom te is így érzed, hogy így, hogy együtt vannak, így mondjuk abból az őrületes mennyiségű bizonytalamból be tudnak vonzani, tehát így, tehát hogy külön-külön nem tudnak többet hozni, együtt hozhatnak több szavazót maguknak? Hát ez így van. Én ezt így gondolom, de még ha nem így gondolnánk is, hát tételezzük fel, hogy ezt nem így gondolnák, akkor is ezt kellene tenni, nem? De hát akkor igen, is más. Azért lenne. Nincs, hát ezzel kell főzni. De ráadásul ez így is van. Szemben azokkal, akik az elmúlt években nem tudom milyen indítatásból, hogy ostobaságból-e, vagy politikai számításból, azt állították, hogy nem lehet összeadogatni a különböző igen, pártok támogatottságait, az mert az kevesebb lesz. Nem, hogy kevesebb lenne, hanem éppen több lenne, hiszen az ellenzéki választó abban érdekelt, hogy világos alternatíva legyen, vagy ez, vagy az legyen az alternatíva, és itt dönthessen. A magyar választó 1998 óta kizárólag arról a kérdésről dönt a választásokon, hogy Orbán Viktor legyen-e a miniszterelnök, vagy nehogy Orbán Viktor legyen a miniszterelnök. A megelőző két választáson, a 90-esen és a 94-esen nem ez volt a kérdés, de 98-ban már ez volt, és azóta csak ez. 2010 óta meg különösen ez, nem csak az Orbán Viktor miniszterelnökségéről, hanem a rendszer fenntartásáról szavaz a magyar közönség, és ma már a magyar választó, nyilván egy-két kivétel itt-ott mindig van, de nagyjából egészében a magyar választó abban a kérdésben szeretne dönteni, hogy ez a rendszer álljon még fönn, vagy ez a rendszer bukjék meg. Ez lesz a fő kérdés 2022-ben, ahogyan ez volt az előző választásokon is, és kicsit csodálkozhatunk is, nem, de hogy az ellenzék ezt a kérdést, a történelmünknek a fő kérdését nem értette meg? Szokták mondani, most már
néha közhelyszerűen is, hogy ezt a 10 éves ciklus tekintve Orbán Viktor most először áll szemben olyan problémával, amit nem maga fejlesztett föl, nem maga kreált, mondom, ahogy ezt az elején is mondtam, hogy van egy valóság maga, amit ő aztán fölépít. Itt betörte, ránk rúgta az ajtót ez az egész járványhelyzet, és ők elkezdtek ugyanazokkal a kommunikációs panelekkel és ugyanazokkal a rutinokkal válaszolni erre, amire már korábban, és néha, és látszott a kapkodás, nekem az egyik kedvenc példám erre, nem biztos emlékszel rá, amikor szóval ez egy péntek reggel volt, Orbán Viktor a szokásos szózatára bement a közszolgálatinak csúfolt állami rádióba, és ő ott azt mondta, hogy hát az iskolákat ne állítsuk le, és különben is ilyen kis finom fenyegetések arra el, hogy hát akkor viszont miből élnének a tanárok, és egyébként, és a csatolt különböző úgynevezett média felületek, ezt még erősítgették olyannyira, hogy este még már észre se vették, hogy ezt csak Orbán Viktor bejelentette, hogy hát akkor hétfőtől nem. Jó. És ezt úgy jelentette be, mintha erre készült volna egész életében, de hát ez mondjuk tőle elvárható, hogy ő nagyjából így kommunikál, és akkor erre van a másik, amit ilyen közhelyszerűen, és nem tudom mennyire megalapozottan szoktunk mi pufogtatni, kérlek erre válaszolj, hogy te ezt hogy látod, hogy tényleg ilyen nap, nem tudom én, heti szintű közvéleménykutatásokból dolgozik a kormányzat, tehát a század vég mindent megmér, és hogyha Orbán Viktornak valószínűleg letettek aznap délután az asztalára egy papírt, ami arról szólt, hogy ha ő nem zárja be az iskolát, akkor hétfőn az emberek nem viszik be a gyerekeket, és ezt ő meg akarta akadályozni. Igen, ez pontosan így volt. Tehát eleinte nem értette, de még aznap megértette, mert elmondták neki, valóban így van, és a számok mutatták ezt, valóban így van. Tehát ez nagyjából így működhet. Ez nagyjából, ez egész pontosan, számtalan információnk van arra nézve, hogy ez így működik, valóban minden mérve van, amiről most nem gondolunk, arra azt is mérik. Valóban itt tulajdonképpen egy ilyen népszerűség vadászkormányzás folyik, egyetlen egy cél érdekében, a következő választások megnyerése érdekében, a hatalom megtartása nem hogy az fő cél, hanem az egyetlen cél. Olyannyira, hogy a kormányzást is helyettesíti ennek a célnak a követése. Az, hogy itt kormányzás voltaképpen folyt valamilyen néven nevezhető kormányzási tevékenység, az önmagában vitatható nem, de hogy az elmúlt 10 évben itt tényleg kormányzás folyt volna, az már is inkább vitatható, mert ugye már 2010-ben is látszott, hogy olyan ügyeket fog meg a kormány, amelyek nem igazán kapcsolódnak a kormányzási tevékenységhez magához, hanem inkább a látszat tevékenység folyik. Tehát az elmúlt 10 évnek az a tapasztalata, nem csak most az utolsó évben, hanem a legelső évben is így volt, hogy kitalálódik egy ellenség, valamilyen ügy, amit a kormányzás maga kreál, ha úgy tetszik, és ezt ügyesen megoldja, és a közönség szeme láttára itt megoldódik egy olyan probléma, amit saját maga okozott. Ugye, hogyha ez sikeresen mehetett, hiszen a kompetencia azért mégiscsak, a kompetenciának a látszat az mégiscsak mellette volt, és hogyha a szívünkre teszik a kezünket, akkor azt kell mondanunk, hogy a közönség szemben az, amit sokat mondanak, igazán kifejezetten bölcsen döntött a legtöbb esetben, hiszen azon a napon, amikor végül is döntenie kell a választás napján, akkor előtte állott egy széttörezetedett, morálisan akceptálhatatlan és kompetenciát nem felmutató ellenzék, és egy olyan kormányzás, amely ebben hangsúlyozom, kizárólag ebben sikerességet mutat, ugye ebben, amit mondtam, vagyis, hogy föltalál ügyeket, és azokat megoldja, ahol ezeket nem kellett volna megoldani, mert nem kellett volna föltalálni, de a kormányzás maga nem történt. Ugyanakkor állandóan úgy fest, a kormányzásnak a látszata az állandóan fenn volt. Folyamatos mobilizáció, ami általában az autoriter rendszerekre jellemző, a közönségnek a nem békénhagyása, hanem állandóan valamilyen mozdítatásra, hát, mobilizáció. Hát igen, meg hát Orbán a személyiségéből, és már látjuk, hogy fakad, hogy ő nem tud a konszolidációra, ő nem alkalmas. Hát nagyon így van, ez valóban az ő személyiségéből fakad, ő ebben a rendszerben ugye él, hogy mondjam, de valójában az a helyzet, hogy más autoriter rendszerekben hasonlóképpen mennek ezek a dolgok. Ez az általános mobilizáció, ez mondjuk egy általános jellemző az ilyen rendszereknek. Csak hogy éppenséggel ebben az elmúlt 10 évben ennek a kormányzásnak a kezére játszott, hogy ilyen szóképpen legyek most, az a fajta gazdasági fejlődés, amely mondjuk egész Európában hát sőt, az egész világon egy olyan konjunktúra volt itt 2009-től, amit már ritkán láttunk, és ennek a farvizére fölcsatlakozva gyakorlatilag, plusz az Európai Uniós transferekkel, egy nagyon stabil fejlődés. Tehát itt olyan pénzek jöttek. Évi 8-10%-os béremelkedés. Igen, így van. Olyan pénzek jöttek az Európai Unióból Magyarországra, mondjuk az Unió tagjaként,
Magyarországra. Ami a mi pénzünk, ugye? Ami a mi pénzünk. Igen, én is nagyon szeretek ezen ironizálni, de valóban ez nem csak az utóbbi néhány évek összehasonlításában jelentős, hanem az elmúlt 1000 év, nagyon furcsa hangzik, de az elmúlt 1000 év perspektívájából nézve és jelentős pénzekről Magyarország ebben a 10 évben a győztesek közé tartozott az európai integrációhoz, a NATO tagjaként és így tovább, egy konjunktúrával megdobva, ugye itt egy gazdasági fejlődést tudott mutatni, hogyha nem lett volna rendszer szintű közlopás, és nem lett volna korrupció, amely olyan méreteket öltött, hogy most már az összes mérés nem tudja kikerülni, hogy milyen hatalmas méretekben van itt a korrupció és a közlopás, akkor itt jelentősebb gazdasági fejlődés lett volna, de így, hogy volt, még így is volt jelentős. Ugye nem a környékbeli országokkal összehasonlítva, mert ott lemaradás van. De még így is volt, mert olyan méretetlen pénzek jöttek be, és itt volt egy folyamatos gazdasági fejlődés, egy folyamatos növekedés, ugye, ahogy mondtad, az összes, tulajdonképpen szinte az összes szám, ugye a gazdaság valamennyi szegmensében jó adatok tudtak produkálódni. Már pedig ez most megszűnt. Ha a COVID kellett hozzá, hát akkor a COVID. Ugye, van egy nagyon szép elmélet erre, hogyha konjunktúri indexet rátesszük az elmúlt 10 évre és a Fidesz népszerűségét, hát majdnem, hogy együtt mozogt. Igen, valami ilyesmit szerettem volna hangsúlyozni, valóban. Most azonban éppen ez magyarázza a népszerűségvesztést, nem de? Tehát itt a gazdasági számok most már mások, sőt, van esélye annak, hogy kimondjuk azt, hogy itt egy válság van, egy gazdasági válság, ráadásul egy morális válság is, egy társadalmi válság is, hogy látjuk a különböző arrendszerek működésképtelenségét, hát az egészségügy és az oktatás tényleg, hát talán mondjuk tapintatból jobb is, hogyha nem is részletezzük. Minden esetre itt egy alapvető probléma van, és kérdés, hogy ez a válság hogyan kezelődik, és az látszik most, nem de, hogy ehhez kompetenciára van szükség. Nem csak hitelességre, hanem kompetenciára. Most az ellenzéknél a hitelességgel sok probléma volt, a kompetenciával pedig egyértelműen probléma volt, nem de? Tehát az adott napon, amikor választani kellett, a közönség mégiscsak e kormányzás mellett döntött az ellenzéki alternatívával szemben, arról nem is beszélve, hogy az ellenzék sem a 14-es, sem a 18-es választáson nem találta meg azt a formulát, ahogyan induljon. De már ugye, az önkormányzatira, igen, és az vissza is igazolta azt, hogy mit kellett volna tenni. Jó reggelt kívánok, 2019 őszéről beszélünk. Hát ugye a rendszer pedig... 9 év kellett, hogy megtanulják a leckét. Hát van ugye, ez így. Hát igen, csak a mi 9 évünk ment el rá, de... Nagyon így van, valóban így kell értékelnünk szerintem is, tehát hogy a mi 9 évünk ment itt. Mindenesetre most már megtalálódott a formula, és megtalálódik talán előbb-utóbb a kompetencia is, vagyis hát van. Az Európai Uniót többször emlegettük, és az, ami volt itt vétó ügyben, hát ez eléggé megosztotta a véleményformálókat. Róna professzort is például a Klubrádióban lehetett hallani, Bolgár Györgynél, aki gyakorlatilag a Orbán Viktor totális sikereként számolt be erről, és hát van egy másik narratíva, hogy nem, mert hát igazából minden benne maradt a dokumentumokban, ami ellen Orbán Viktor kikelt, és hát ez egy időszakos győzelem, amit ő egyébként a már vázolt módon az ő saját törzs közönségének el tud könyvelni sikerként. Mi a te narratíved ezzel kapcsolatban? Én szemben másokkal üdvözlöm azt a megállapodást, ami itt megszületett, hogy így vagy úgy született, hát az más kérdés, szívesen beszélhetünk róla, de örömteli az, hogy kompromisszum született, itt ezt a kompromisszumot tulajdonképpen bárki eladhatja győzelemként is és vereségként is. Én nekem nem tetszik az a beszédmód, hogy itt győzelemről és vereségről beszélünk. Hát, itt arról van szó, hogy a nemzet érdekeit kell nézni, a vétó egyértelműen a nemzetünk érdekeivel szemben ment, Európa érdekeivel szemben is, és a magyar nemzeti érdekkel szemben is, hogy a vétó visszavonódott, és valamiféle papír született, amely alapján vissza lehetett vonni, hát nem kellett volna eleve belengedni, és akkor nem kellett volna visszavonulni, hogy. Tehát itt az volt Európa érdeke, és a magyar nemzet ugyancsak 1000 éves perspektívával is értékelhető érdeke, hogy ebben a közös munkában részt vegyen, és hát ugye a helyreállítási pénzek itt megjelenjenek, ugye eminens érdekről van szó. Szóval nem tudom, mit kell ezen különösebben studírozni. Itt arról van szó, hogy egybeesett a kontinens és a nemzet érdeke, csak a kormány érdeke volt ezen szemben. Önkormányzatok. Mert hát ugye szóba került ez a 19 is, hogy addigra tanulta meg az ellenzék, hogy nagyjából hogy kéne ezt csinálni, és a nyilván most e felé megyünk 22-be, és hát látszik is, hogy erre nagyon erős reakciói vannak a kormánynak, hiszen minden területen próbálja ezeket az önkormányzatokat visszanyesni, és gyakorlatilag egy ilyen ügyintéző szerepbe szorítani, miközben az ellenzéknek legitim, nagyon erős központjaivá váltak, hát ugye éppen ezért történik mindez. Jó példa erre
Budapest. Hát azt is láthatjuk már, hogy nagyjából beáraszták azt, hogy a budapesti választókörzetekben 2022-ben élvonalbeli fideszest már valószínűleg el sem indítanak. Annyira érzik azt, hogy nagyobb településeken, pláne a fővárosban, gyakorlatilag már sok esélyük nincsen. Miközben, és hát ugye ez a belenget az iparűzési adóval kapcsolatos formula, tehát hogy Orbán Viktor kegyéből és akaratából ő majd kompenzálja azoknak, akiket erre méltónak talál ezeket a kieséseket. Magyarul majd gondolom járuljon elé Karácsony Gergely, adja elő az ő kis panaszait, és ő Orbán Viktor majd a maga bölcsességében erről dönteni fog. Ez, hát, és most itt megfogalmaztam egy hosszú bevezetőt, aminek a végén nincs kérdés, természetesen magam is belekavarodtam, érted, miről beszélek. Tehát ezt a szituációt érzékelhetjük annak, hogy kezdik ezt az egészet komolyan venni, mármint a NER részéről. Igen, már csak azért is, mert ugye tulajdonképpen a 19-es önkormányzati választás nagyon komolyan nem vette a hatalom. És ennek a magyarázata az, hogy a 22-es választásra koncentrál, az az alfa és az omega, azon áll vagy bukik minden. Minden ez alá van rendelve, még az ideológia is. Ugye sokan azt mondják, hogy ez milyen ideológikus kormányzás, itt inkább egy ideológia használó kormányzásról van szó. Szóval holnap reggel egy másik ideológia lesz, hogyha az vezet a győzelemhez. Itt semmiféle elfűségről nincs szó. A kereszténység, ráadásul a keresztény kultúra emlegetése pedig kifejezetten blaszfémiának számít, úgyhogy talán jobb is, hogyha ugyancsak tapintadból és jó neveltségből nem is beszélünk. Hát talán... Szájár József ki fog maradni. Igen, hát igen, talán annyit mondhatunk még egy esetleg, hogy a kereszténység nem kultúra, úgyhogy ha valaki kultúraként fogja fel, az nem, hogy nem érti a kereszténységet, hanem azt mondhatjuk, hogy nem keresztény, de talán ennyi ítélet most elég is. Arra, tehát nem tettek bele mindent, ha úgy tetszik. Nyilván, hogyha a hatalom vezetői tálcán oda teszik a 19-es győzelmet, hogy ahonnan elfogadták volna, de nem mozgósítottak igazán mindent. Amikor pedig ez a bizonyos ellenzéki győzelem megtörtént, nem csak a fővárosban, hanem olyan helyeken is, mint például Baja, akkor ez voltak éppen egy bizonyos meglepetést azért okozott, és a kormány médiából az derül ki, hogy jelentős erőket mozgósítottak arra, hogy ez a széttartó ellenzék, amely összefogott a 19-es önkormányzati választásokra, valóban széthúzó legyen, és azok az esetek, amelyek ilyenkor óhatatlanul felmerülnek, felnagyítódjanak. Én még a rendszer ismeretében is kifejezetten elcsodálkoztam azon, hogy hetekig, sőt hónapokig képes a kormánymédia csúcsálni egy-egy jelentősebb vagy kevésbé jelentős ügyet az önkormányzatokban. Ugyanakkor az a csalódás érhette a rendszer vezetőit, hogy ezek a széthúzásos ügyek azért tulajdonképpen nem olyan számosak. Voltak éppen, akárhogy nézzük is, ahhoz képest, hogy az ellenzék milyen széttartó, milyen dezintegrált volt, ahhoz képest kisebb-nagyobb problémákkal, ilyen-olyan botrányokkal ugyan, de azért mégiscsak voltak éppen egészen olyan tűrhetően folyt az önkormányzati kormányzás, ha úgy tetszik. Úgyhogy a következő lépcsőhöz, a következő fegyverhez kellett nyúlni, ez a pénzügyi lehetetlenítés, most ezt látjuk. Ennek a politikának jelzőkkel való illesztése, mondjuk közel áll az én ízlésemhez, de most eltekintek. Mennyiben attól, fogja azok a városoknak a lakói, akik majd ennek a következményeit elszenvedik, mennyire fogják ezt a NER nyakába varni, és mennyire az aktuális vezetés, én mondván, hogy hát jó, ezek a körülmények, oldjátok meg, hogy nekünk legyen közvilágítás és takarítva az utca, vagy mennyire tudja ezt felhasználni arra az ellenzék ezekben a városokban, hogy fölhívja az emberek figyelmét arra, hogy mit gondol azokról a kormányzat, a NER, a Fidesz, Orbán Viktor, akik nem mellett. Igen, hát ez még nem dőlt el, tehát én szívesen mondok bármit is, de ez még nem dőlt el, most fog ez hamarosan eldőlni, néhány hónap múlva, ha beszélgetünk, akkor majd fogjuk látni, hogy a közösségünk hogyan reagál erre. Mindenesetre van törekvés arra nézve az ellenzék oldaláról, hogy ez meg legyen magyarázva. Igen ám, és ezt gondolom lehet egy ideig magyarázni, de azért dolgozni is kell. Van egyéb problémánk is, a Covid-ot elsősorban említhetjük, ugye? És a közönség mégiscsak közvilágítást akar, azért mégiscsak közfizetéseket akar, közszolgáltatásokat azt akar, hogy menjen a busz és a villamos is itt. Tehát azért azt kell mondanunk, hogy egy ideig természetesen lehet játszani a közönség türelmével, ha a közönség megérti is, még akkor is azt fogja mondani, amit te mondasz, hogy előbb-utóbb azt valamiképpen akkor oldjátok meg. Összességében tehát azt mondhatjuk, hogy még nem dőlt el, de megvan a veszélye annak, hogy a közönség nem fogja teljes egészében átlátni a problémát, inkább csak a problémát magát fogja látni, és ezért károsztatni fogja azt, aki ezt a problémát okozta. Covid. És ez egy filozófiai kérdés inkább hozzád, és akár jogfilozófiai kérdés, és akkor erre is te elég jól rálátsz. Az volt tehát az elmúlt fél év arról szólt, hogy liberális nyugati társadalmak
pillanatok alatt adták föl mindenféle szabadságjogaikat a biztonság ígéretéért, ami hát egyre gyakrabban látjuk, hogy nem valósul meg, mert miközben szörnyűségesen komoly megszorítások és gazdasági problémák vannak, amik ugye ebből következnek, ott se zuhantak be a számok, ahol még nálunk is jobban szigorítottak. Egyszerűen ez velünk van, és hát most már nagyjából látszik, hogy amíg nem lesz egy olyan átoltottság, vagy bármilyen formában egy nyájimmunitás, addig ez velünk van, és addig a húz meg, erezd meg menni fog, amiben egyre jobban belefáradnak az emberek, egyre jobban félnek. Hát gyakorlatilag a második világháború óta olyan nem történt Európában, hogy nemhogy egy hétre, egy napra előre nem tudunk tervezni. Magyarországon meg talán, nem tudom, 1956 óta nem volt kijárási tilalom. Ezt a végtelenségig nyilván nem lehet csinálni. Szóval én azt akarom tőled megkérdezni, hogy szerinted az államok mennyire éreznek rá annak az ízére, hogy az emberek hajlandóak lemondani, tehát hogy a szabadságuknak egy meghatározott részéről, annak az ígéretével, hogy de akkor te nagyobb biztonságban leszel, neked jobb lesz, már pedzegetik, hogy gyakorlatilag a következő években utazni, koncertre menni, bárhová eljutni, bár nem kötelező az oltás, de azért majd kérni fognak egy oltási könyvet, tehát akkor nem kell, hogy beoltasd magad, de akkor nagyjából otthon maradhatsz. Tehát én erre írtam azt egy publicisztikámban, nyilván túlzóan, hogy egy ilyen globális Kínát kezdünk magunk köré kiépíteni, nyilván hát ennek van millió árnyalata, de szerinted merre indultunk el ebben a kérdésben? Igen, én ettől nem félek, tehát valóban ez veszélyes, de van esélye annak, hogy egy másik irányba indul el, legalábbis ez a kontinens. No. Szóval én hiszek annyira a liberális demokráciában, hogy túléli ezt a krízist. Hangsúlyozom akkor, hogyha nem derül ki, ne adja az ég, hogy van egy másik mutánsa ennek a betegségnek, meg egy harmadik, és ez sokáig itt marad, nem is merem mondani, hogy meddig. Ha tehát az történik, amit mindannyian szeretnénk, hogy néhány hónap múlva maximum ezt a kérdést egy történeti emlékének tekintsük, akkor én egészen bizonyos vagyok benne, hogy van olyan erős az alkotmányos demokrácia, hogy visszataláljon önmagához. Ugyanis azt az áldozatot, amit a közönség most a jelek szerint néhány kivételtől eltekintve képes meghozni, azt valaminek az érdekében teszi. Itt nem egyszerűen arról van szó, hogy lemondunk valamiről egy másik dolog érdekében, hanem amiről lemondunk, az ugyan nagyon kedves számunkra, de a másik, amiért lemondunk, az az életünk, akármilyen nagy szó ez, érdemes hangsúlyozni, hogy konkrétan az életünkről van szó ebben a kérdésben, és ezt a közönség átlátja. Hogy egy kevésbé fontos ügy érdekében mondjon le egy számára kedves dologról, elsősorban szabadságról, én azt nem hiszem. Én azt hiszem, hogy akkor lenne föllázadás. Az élet érdekében azonban átmenetileg a szabadságról lemondani, én ezt egy emberi dolognak tartom. Ebben nincs vita köztünk, ez nyilvánvaló, az emberi élet mindenek fölött van, csak az nekem az én félelmem az, igen, az államokkal szemben, hogy mennyire még a liberális, abszolút demokratikus államok is, és azon belül is főleg bizonyos politikusok, Magyarországon, bárhol a világon, érzik azt meg, hogy így, hogy most már erre trenírozva lettek az emberek, tehát kipróbáltuk, hogy hát olyanok úgy tudunk élni, amiről nem gondoltuk korábban, hogy így is lehet. Igen. Hogy ez mennyire ragad be, én abszolút elismerem, hogy én ebben egy kicsit én egy rosszabb, pessimistább vagyok ezzel kapcsolatban, tehát azok a nyilvántartások, információk, különböző adatbázisok, amik majd most létrejönnek, ezek hosszabb távon hogy hathatnak az életükre, bár hát erre mondják mások, hogy hát ennyire félted az információidat, hát öreg, fenn vagy a Facebookon, magad adott ki mindenedet. Gyakorlatilag az embereknek egy jelentős része nem fogja föl, hogy a Facebook az nem ingyen van, a Facebook odaadod mindenedet, amit ők utána tovább értékesítenek a hirdetőknek, te vagy a termék. Tehát innentől kezdve igen, és most saját magammal vitatkozom, hogy hát ja, persze, nagyon fontos, csak éppen én is fönt figyelek a Facebookon, meg az Instagramon. Ez kétségkívül olyan, tehát itt most te magad is felvetettél olyan szempontot, és valóban ezek a szempontok ütköznek, érdemes ezt jól átgondolni. Megint csak azt mondom, hogy tudod, hogy a beszélgetésünk elején arról szóltunk, hogy ha 50 év múlva visszatekintünk, akkor itt is azt fogjuk majd látni, hogy a válságkezelés hogyan folyt, vajon tényleg így kell egy járvány
ügyet rendezni, vagy nem így kell. Úgy fest most az a konszenzus, hogy valamiképpen így kell, nagyon nagy más választások nem igen van. Rossz ütemezésben volt, igen, egy kicsit, hogy tavasz után az emberek, ugye akkor, hogy a farkast kiáltottunk, itt kevésbé volt probléma, utána, amikor meg már tényleg nagyon durván beütött, akkor meg az emberek azt mondták, hogy na jó, még egyszer ezt nem fogjuk eljátszani, de közben a politikusok is azt mondták ősszel, ugye, hogy na még egyszer olyan nem lehet, aztán ugye hát miután egyre rosszabbak lettek a számok, akkor mégis lett, és belekerültünk egy spirál ami ugye egyrészt egy nyomás az emberek felől, hogy a politika meg a vezetés oldjon meg nekünk valamit, mert az életünk a tét. Másrészt hát azért szeretnénk megélni is, mert hogyha bezárunk mindent, akkor meg miből fizetjük a számlánkat. És olyan szituációkba kerültek világszerte a kormányzatok, amikre gyakorlatilag nem lehet egy jó választ adni, mert vagy innen nézzük, és mondjuk megmentünk mindenkit, de mondjuk 3 hónapra rászögeljük az ajtót a világra, és majd utána kijövünk az üszkös romokra, vagy ez a húzd meg, erezd meg, és csak azt nézzük, hogy egy bizonyos pont fölött ne veszítsünk el embereket, és ezeknek a döntéseknek a meghozatalára én úgy látom, hogy nincsenek elég, azt már nem is lehet azt mondani, hogy nincsenek erre megfelelő politikusok, mert a rendszer maga már nem olyan, mint 50-60 évvel ezelőtt, hogy volt egy nagy államférfi, aki aztán mentek utána az emberek. Magára ez a fajta, nem tud, tehát valószínűleg ez a fajta nyugati liberális demokráciák nem tudnak olyan válaszokat adni, ami minden szempontból megfelelő. Nem tudom. Hát, de hát ez a jó, nem? De hát örüljünk neki, hogy a józanész vezeti valamiképpen itt a döntéseket. Lehet, igen, úgy érzed? Igen. Egyértelműen lehet tévedni, hiszen itt voltak tévedések. Ugye úgy fest utólag visszanézve, hogy ezeket a megszorító rendszabályokat talán korábban kellett volna bevezetni az egész kontinensen. Ami Magyarországot ítélt, ott pedig egyértelmű. Tehát itt a volt tiszti főorvos egyenesen úgy fogalmazott, hogy már nyár végén, augusztusban kellett volna bizonyos lépéseket bevezetni, és méghozzá úgy, hogy azok legalábbis fokozatosan valamiképpen elébe menjenek a problémáknak, és még pedig itt novemberben történtek lépések. Novemberben egészen biztosan késő volt. Azon lehet vitatkozni, hogy a szeptemberben vagy októberben lett volna jobb, de hogy novemberben késő volt, ez egész biztos. Tehát úgy, hogy a kormány, nyilván a magyar kormány ugye tartott attól, hogy a gazdaság leáll, ahogyan így is történt, hogy a fejreáll válság felé vonatozunk nagy lendülettel. Nyilvánvalóan ettől joggal tartott, és az intézkedéseket túl későn hozta meg. Nyilvánvalóan, hogyha túl drasztikus intézkedéseket hoz, akkor az vált ki ellenérzést. De a magyar kormány itt tehát egészen biztosan elkésett. A többi kormány Európában ilyen-olyan volt, de az érdemes talán a figyelmünkre, nem de, hogy Európa ebben a kérdésben is egységesült. Szemben tehát azzal, amit a magyar kormány állít, hogy itt a nemzetállamok kompetenciájában kell hagyni az egészségügy problémáit is. Hát egy világjárvány, már egy világkormányért kiállt, nem, hát de kis túlzásra szólva. Én szélsőségesen Európa párti vagyok ebben, én már tavasszal arról írtam, hogy ha most lenne értelme egy központilag meghatározott válságkezelésnek, egészségügyi ellátásnak, hogy ahol nincs elég lélegeztető, akkor vigyék át oda az embereket, ahol van, és egyszerűen döbbenve néztem azt, hogy az első pánikba tavasszal a nemzetállamok hogy kezdték magukra zárni a problémát. Tehát én ebben abszolút azt az irányt mondom, hogy a jövőben, ha ilyen lesz, már pedig sajnos valószínűleg valami hasonlók lesznek, ahogy most állnak a dolgok, abban egy egységes, jól szervezett európai szinten, mert hogy ezt a nemzetállamok úgy kezelték, hát ahogy kezelték. Igen, én is így gondolom, és az Európai Bizottság elnöke is így gondolkodott. Hát és akkor már hárman vagyunk. Jó, azért a kontinensnek egy nagy része azért így gondolkodik, tehát hogy ebben is egységes Európa, és egy egységes egészségügyi politika alakul itt ki. Hát ha más nem, akkor azt talán meggyőzhet téged is, hogy a vakcina ügyében valóban európai megrendelés, európai szétosztás történik, majdnem, hogy a kormányok felett átnyúlva. Itt a magyar kormánynak és más nemzeti kormánynak sincs tulajdonképpen semmi feladat. Itt már csak meg kéne valahogy szervezni, és hát ugye nyilvánvaló Orbán Viktornak ez a hát egy-két nap alatt megoldjuk ki. Tehát, hogy... Igen, tehát ez is 2020-nak egy nagy vívmánya, vagy erőlépés, vagy egy fejleménye, mondjuk így semlegesen szólva, hogy Európa egységesült az egészségügyi politikát illetően is, és talán az egészségügyi politikát illető egységesülés talán szerencsésebb is, mint
mondjuk az agrárpolitikai egységesülés. Tehát ezt azt hiszem, hogy kedvezően fogadhatjuk ezt a fejleményt. De még gyakorlatilag két, és akkor most egy picit van még pár percünk, akkor előre tekintsük, akkor de 2021-et, hát nyilvánvalóan még úgy gazdaságilag, mint társadalmilag, mint politikailag, biztos, hogy ezt fogja meghatározni. Igen, hát egy jó pár hónapig biztos még az egészségügyi problémák, csak néhány hónapig tart. A gazdasági válság az sokkal tovább fog tartani, még akár 21 után is, lehet, hogy 22-ben is még jelentkeznek ennek a válság tünetei. Hát nagyjából azt mondják, hogy addigra érünk vissza oda, ahonnan 19-ben úgy van, és ez a választásokat is adott esetben befolyásolhatja. Amitől lehet tartani Magyarországon, nem a kontinensen, hanem itt nálunk, az az előválasztásoknak ez esetleg egy túlhajszolása, hiszen az előválasztás intézményét tulajdonképpen minden megszólaló kedvezően ítéli meg. Én nem tartozom közéjük. Az előválasztásban rengeteg probléma, rengeteg veszély van, és amiben veszély van, ott van esély, hogy az a veszély az jelentkezni is fog. Ne legyen igazunk, és hát, igen, ez most megint egy külön műsor lehetne, úgy, Istenem, ebbe belekérdeznék. Tehát, hogy ugye, hát persze, hát nyilvánvalóan, hogy ezt megszervezni, és azokat a jelölteket megtalálni, lásd ugye a Szerencsi, és hát ugye annak a környéknek a választásán az ott kialakított közös képviselővel kapcsolatos problémákat, ha csak azt az egyet végig beszéljük, és végig tárgyalnánk, akkor látnánk, hogy ennek még 106 helyen ennek milyen, meg hogy lehet megszervezni egy olyan előválasztás, ahol mondjuk 40 kis település van egy választó körzetben, és nem mondjuk egy belvárosi kerületben. Úgyhogy azt hiszem, akkor megtaláltuk azt a témát, amivel majd legközelebb beszélünk, úgyhogy Szentpéteri Nagy Rihárdnak, ahogy ő a műsorai végén mondta, köszönöm neki, hogy jelenlétével rangot adott ennek a műsornak. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm szépen, igazán. Boldog új évet kívánok. Köszönöm.